Vendégünk Tersényi Dóra divattervező, jó estét kívánok, üdvözlünk! Jó estét! Hadd kérdezzem én először kicsit ilyen laikus férfi szemmel, hogy miért pont posztapokaliptikus, hiszen amikor egy női ruhára, és nyilvánvalóan itt azért férfi kollekciók is megjelennek, de általában ruhánál mindig egy ilyen pozitív csomagolásra gondolunk, ami egy kicsit kiemeli és boldoggá teszi annak a viselőjét. Az én ruháim is kiemelik és boldoggá teszik a viselőiket. Igazából ez a stílus, ez egy vagány stílus, olyan nőket képvisel, akik egyedül is képesek megoldani a dolgokat. Illetve azért ez a posztapokaliptikus világ, mert nagyon-nagyon fontos volt számomra a környezetvédelem, és szerettem volna valami olyannal felhívni erre a figyelmet, ami mindenkinek megüti a fülét. És innentől válik érdekessé egyébként nagyon ez a kérdés. Milyen az általad elképzelt világ, és ez hogy köszön vissza a kollekcióba? Az általam elképzelt világ, egyébként így a weboldalamra írok ilyen kis történeteket minden egyes kollekcióhoz. Egy képzeletbeli világban játszódik, ami az SR47 nevű bolygóra költözött embereknek az életét mutatja be. Bizonyos problémákkal kell szembesülni, minden egyes kollekció egy probléma, amelyet megoldanak ott az űrben. És egyébként, ha már az Angél ezt megkérdezte, milyen az általad elképzelt jövő? Hát én nagyon bízom benne, hogy sokkal pozitívabb, mint amilyen irányba most tartunk, és azért is választottam egy ilyen sötét, kicsit lerombolt világot, mert szerettem volna ezt kontrasztba helyezni azzal, hogy egyébként én arra törekszem, meg remélem, hogy mindenki, hogy szebb legyen ez a világ. De lehet, hogy ez egy jó figyelemfelhívás arra, hogy mondjuk esetleg, ha nem változtatunk, akkor mi felé haladunk. Pontosan ez a filozófia. És akkor hogy látod, hogy végül is akkor a realista, a borulátó, vagy inkább a derülátó nő az, aki jól érezheti, vagy jól érzi magát? Hát szerintem mindhárom. Mindhárom? Igen. És te milyennek tartod magad? Tehát te hogy állsz mondjuk? Én realista és pozitív szemléletű. Azért érdekes, amit mondasz, mert számomra, tehát nekem volt már ilyen klímaszorongás jellegű korszakom, amikor úgy belegondoltam, amikor az ember olvassa a híreket, hogy hova tart a bolygó, és hogy a klímaváltozás, és a víz elapadása, és a többi, és hogy az ember néha tehetetlennek érzi magát ezzel szembe. Igen, viszont minden pici lépés számít. Tehát azzal, hogy mondjuk organikus anyagból készült ruhákat vásárolunk, vagy pedig visszakövethető az, hogy milyen anyagokból készülnek ezek a ruhák, vagy mennyi víz felhasználásával, vagy milyen víz felhasználásával, ugyanis amiket én festek, azokat többnyire esővízzel csinálom, és nagyon odafigyelek ezekre a részletekre is. És fenntarthatósági szempontból még a munkafolyamatokban milyen olyan elemek vannak, amelyeket érdemes megemlíteni? Gondolok itt akár a hulladékanyag képződésre, vagy minden a csomagolásra, vagy a szállításra. Igen. Én egy olyan szállító céggel szállítatok, ahol még van lehetőség kompenzációra is. Egyébként nekik eltökélt szándékuk, hogy klímasemlegessé váljanak az elkövetkezendő 10 évben. Ezt hogy lehet megvalósítani? Hát én nem tudom, hogy ezen ők hogyan dolgoznak, én az anyagiakban tudok ehhez hozzájárulni, illetve az, hogy az ő csomagoló eszközeiket használom. Aztán az, hogy zero waste legyen egy márka, ahhoz azért az is hozzátartozik, hogy nyilván, amikor mi szabunk, akkor vannak leeső anyagdarabok, azokat én mindig felajánlom, és mindig el is viszik más alkotók, akik ezeket tovább használják. Volt is egy magyar példa, ők hajgumikat készítettek a leeső anyagaimból. És ugye sok olyan ruhád van, amit kifejezetten organikus anyagokból, rozsdásvasakkal vagy növényekkel mintázol meg. Igen. Ezt hogy képzeljük el? Az összes anyag organikus, ez azt jelenti, hogy vagy minősített, a legmagasabb organikus minősítésű, vagy pedig az egy alatt lévő minősítés, de a lényeg az, hogy környezetvédelmi szempontból megfelelnek a textilek ezeknek az előírásoknak, illetve mi készítjük a kötött textileket. Tehát, hogy van egy kis kötőműhelyünk, és akkor ott készülnek ezek az anyagok, amikből a legtöbb ruha készül. És szó volt ugye ezekről a különleges technikákról, amivel megmintázod. A rozsdásvas például, Igen, ezt úgy kell elképzelni, mint egy boszorkánykonyhát, hogy van egy ilyen kis üstöm, amiben forralom az esővizet, és akkor be vannak csavarva igazából ilyen növényekkel, rozsdás dolgokkal a már kész ruhadarabok, és akkor ott asszalódnak 1-2 napig,
és akkor a végeredmény pedig olyasmi, mint amit itt látunk a képen. És egyébként döbbenetes jó a végeredmény, főleg tehát amikor már viselik is, akkor hihetetlen jól visszahozza azt az egyébként számomra nagyon szimpatikus választ, amit az első kérdésemre adtál, hogy a te ruháid is öltöztetik és boldoggá teszik, és elsősorban erőssé teszik a viselőit a hölgyeket, illetve a férfiakat. Ki a közönség? Ki az, aki... Tehát hogy épül fel a te közönséged? Szerintem elsősorban a stílus, ami vonzza az én vásárlóimat, nem feltétlenül csak az organikusság miatt, hiszen elég megosztó a dizájn, de olyan emberek szokták venni a ruháimat, akik egy picit extravagánsak. És hogy látod, hogy erre a környezettudatos, klímasemleges, vállaljuk a felelősséget azért, amit viselünk attitűdre, mennyire nyitottak ma az emberek Magyarországon, vagy akár, hogyha külföldön is adsz el, akkor külföldön? Igen, én inkább egyébként külföldön, így Amerikáról tudok elsősorban nyilatkozni, mert Magyarországon nem igazán vagyunk jelen. Voltak rá törekvések, de én úgy érzem, hogy inkább külföldön? Igen, úgy érzem, hogy a magyar közönség erre a stílusra nem kifejezetten érzékeny, a klímasemlegességre, illetve erre az öko-bio vonalra szerintem egyre inkább van kereslet, úgyhogy hát bízom benne. Akkor ilyen szempontból jó hír az, hogy a kollekció most éppen New Yorkba tart, ugye? Igen, most New Yorkban egy pop-up boltban fogjuk a legújabb fekete kollekciót árusítani, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy szerepel. De te maradsz itthon, tehát nem tervezed áthelyezni a bázisodat. Nem. És Amerikán kívül még hol fordultak meg a ruhák, vagy hol terjeszkedik még a márka? Hát elsősorban Amerika, Németország, Európán belül, ami így a legjelentősebb, Anglia, Ausztrália, Japán, igazából mindenhol. A világ minden Csak nem pontján. itthon. Itthon is van egy pár ember, akit érdekel, de főleg. Mi kellene ahhoz szerinted, hogy itthon is nagyobb érdeklődés, vagy nagyobb nyitottság jellemezze? Hát egyrészt nekem kellene nyitnom, másrészt talán itthon még egy kicsit árérzékenyebb a közönség. Tehát nem biztos, hogy ezt a belefektetett energiát, értem ezt, hogy 2 napig festődik egy ruhadarab, hogy azt ők meg tudják. És fenntarthatósági szempontból, bocsánat, de rendkívül érdekes a kérdés, és rendkívül szimpatikus a márkának ez a fajta filozófiája vagy policia. Fenntarthatósági szempontból például a ruhák utóéletét is követed? Ha mondjuk egy ruha elhasználódik, visszaveszed, vagy javítjátok, szervizelitek? Természetesen követem, mert viszonylag személyes kapcsolatom van azért a vásárlókkal, tehát hogy mondjuk így a customer service-t azt én végzem, úgyhogy így abszolút képben vagyok, hogy mikor mi történik. Olyanra nem volt még példa, hogy elhasználódott volna a ruhadarab, és mondjuk ezért kellett volna cserélni, de felszoktunk ajánlani egyébként ilyen apró módosításokat, hogyha a vásárló egy kicsit másképp képzelt el, ilyen exkluzív kis beavatkozásokat a ruhán azért végrehajtunk. És arra már nincs idő, hogy megbeszéljük, hogy tulajdonképpen hogyan jutottál ki külföldre, mert ezt is ilyen evidenciának vettük, hogy külföldön sikeres vagy, ezt majd legközelebb kell, hogy elmeséljed, hogy lettél látható Amerikában. Nagyon élveztem ezt a beszélgetést, köszönjük szépen. Köszönjük szépen.